Sziasztok, Kálmán Zsolt vagyok, üdvözöllek benneteket, üdv újra itt a csatornán. Mai pizzás kaland egy étterem látogatás, megnézzük, mi a helyzet az olasz melóban. Hello, sziasztok! Sziasztok! Hello. Szia Gábor! Szia! Szia! Mesélj nekünk, légy szíves arról, hogy mi volt az inspiráció és a vízió, amikor jött az ihlet, hogy olasz meló. Jó pár évvel ezelőtt, amikor a nápolyi pizza Magyarországon is, hát nem azt mondom, hogy megjelent, de így dedikált módon, hangsúlyozottan a nápolyi vonal elindult, ugye az Igen pizzériával, meg a Kemencéssel, akkor elmentünk családilag megnézni ezeket a helyeket, és mindjárt nem is kaptunk tésztát, mert például a Kemencésnél az első héten, a második nap már nem volt elég tészta. Aztán én másnap ebédidőbe kimentem, megkóstoltam, és azon gondolkodtam, ha ez itt ilyen finom, akkor milyen lehet Nápolyban. Írtam a barátomnak, hogy van-e kedve eljönni Nápolyba. Azt hitte, hogy viccelek, és fél óra múlva küldtem a repülőjegyet meg a foglalást. Az igen. És akkor elmentünk egy ilyen péntek-vasárnap Nápoly, csak pizzériák. Nyilván elmentünk a kötelező helyekre, meg az általunk akkor ismert helyekre, sorba álltunk a Damichélébe. Azt már akkor tudtam, hogy lesz pizzériám valaha az életben. El is tettem, a 20-as sorszámot kaptuk, amit megnéztem olaszul Venti, ha jól emlékszem, hogy nehogy ne tudjuk, hogy minket hívnak már azzal a sorszámmal. Az egy meghatározó élmény volt, és nem csak azért, nem csak a körítés miatt, de nekem onnan van mondjuk a Caputo Liszthez egy becsípődésem, mert az az ízvilág, az nagyon megfogott. Ugyanezt az ízt egy másik előadásban próbáltuk ki a Sorbióban, ami nyilván egy kevésbé lágyabb tészta, de ugyanaz az íz egy nagyon markáns élmény volt. Hazafelé a repülőn megírtam tulajdonképpen a bemutatkozó szövegét a helynek, akkor tudtam, hogy olasz meló. Rengeteg pizza stílus létezik a világon, csak az olaszban is van legalább 7 fő gerinc, amiről lehetne beszélni. Miért pont a nápolyi pizza? Valahogy, nem tudom, az univerzumból ezt szólított meg. Breyer Gyurinak van egy videója, igen, amiben azt mondja, hogy aki azt mondja, hogy csak a nápolyi az igazi pizza, azt ütik a videón éppen. Mi is gondolkodunk, van ilyen elképzelés, hogy egy kicsit nem itt, hanem mondjuk egy másik vállalkozásba foglalkozunk majd római pizzával, vagy más jellegű tésztákkal. Az biztos, hogy nekünk ez volt az első lépés, meg úgymond az első szerelem. Meg hát ha Nápolyban jártatok, akkor gondolom maradandó nyomot hagyott bennetek. Tehát nem Rómában voltunk Boncsinál, hanem Nápolyban voltunk ugye a Damichélébe, meg a Sorbióba. Pont a Gergővel, a pizzajólónkkal voltunk együtt római pizzázni. Nagyon finomat. Honnan jött ez, hogy olasz meló? Nyilván a filmre való utalás a név. Amikor először voltam Nápolyban, és először kóstoltam igazi Nápolyban nápolyi pizzát, akkor tudtam, hogy a hely neve olasz meló lesz. Bárhogyha ugye az 1969-ben készült eredeti filmet nézem, az nem egyértelmű a párhuzam, sőt a másodikkal sem, de az, hogy meló, az, hogy pizzeria, az, hogy olasz, ezek mind benne vannak ebbe a szójátékba, és én úgy látom a vendégeink véleményei alapján, hogy nekik is eltűnt, hogy ez a névválasztás ez jó volt. Jó, gondolom, hogy azért ebben a névválasztásban benne van egy letisztultság, egy csapatmunka, egy semmi flanc. Abszolút. Én megmondom őszintén, azt nem gondoltam, hogy én magam pizzajóló leszek, bár most már sose késő elkezdeni. Sose késő. Volt egy-két nap, amit én hoztam le, mondjuk 100 feletti napot még nem. Annak nem is biztos, hogy szívesen nekifutnék. A nyitás napján 2 óra alatt adtunk el egy dagasztás tésztát, egy dagasztás tészta nálunk 64 gombóc. Ez 2 óra alatt ment el, és én sütöttem meg. Nyilván a tejútrendszer minden fellelhető pályáját sikerült megsütni, a kört kivéve. Személyes tapasztalatból jelzem, hogy ismerem az ellipszist és a tojásformát is, és erre egy nagyon frappáns megoldás van, méghozzá
Ravecki Miki barátomtól, van tojás alakú pizzás szervírtányér. Igen, én azt szoktam mondani, hogy Nápolyban, ahogy én láttam, egyébként a körző vonalzó nem elvárás. Így van. Persze Magyarországon vagyunk, és nem egy nyitóhelynél nem biztos az a jó marketing, ha edukálod a vevőidet, vagy mented a menthetetlent. Kaptunk érte egy-két negatív kritikát, de azóta, ahogy mondani szoktam, helyreállt a kör. Közös barátunk és ismerősünknek a kezemunkája benne van az étterem indításába. Ahogy mondani szoktam, mindannyian Mák Tamás lisztes zsákjából bújtunk elő, van, aki bevallja, van, aki nem. Mielőtt megnyitottam ezt a helyet, már tudtam, hogy ez a hely majd a jövőbeni olasz meló pizzériának fog helyt adni. Akkor elmentem a Mák Tominak a 2 napos workshopjára, Metroséf Akadémiára. Nem vagy ezzel egyedül, mert én is ott debütáltam. Sokan elmentek, ugye ott nyilván 3 tésztavezetést megmutatta Tamás. A tanfolyam végén megkérdeztem, hogy tudna szakmai segítséget nyújtani a nyitáshoz. Ő erre igent mondott, és végül is az ő iránymutatásával indultunk el. Akkor itt lehet, hogy nem is biztos, hogy direkt tésztavezetés honosodott meg? Annyira nem, hogy direkt tészta itt 1-2 véletlen napon kívül sosem volt, de a mi arcpoétikánk, meg a hely filozófiája, az jelenleg az előtészta. Kortárs pizzáról beszélünk, bár ez meg, hogy mondjam, én ezt olyan magasra helyezem, ezt a kifejezést, valahol a kettő között mondanám, tehát nem. Kortárs az, amit szerintem, amit te csinálsz, azt nagyon nehéz reprodukálni mondjuk 120, 130, 150, 180 pizzánál. Nem lehetetlen küldetés. Nem lehetetlen, ezt arra értem kifejezetten, hogy egy olyan peremet létrehozni, ami olyan, mint a te videóidban, arra elég kevés ember képes 8 óra alatt 180-szor. Az biztos. Ez így van. Mi különbözteti meg az olasz melót a többi nápolyi pizzériától? Azt gondolom alapvetően az, hogy inkább a kortárs pizzához állunk közel, vagy fogalmilag oda tartozunk. Aha. Tehát nem direkt tésztázunk, nem a standard nápolyi alacsonyabb hidratáltságú tésztával megyünk. Aha. Nagyon finomak azok a pizzák, semmi problémám nincs vele. Hozzám egy picit közelebb áll az előtészta, komplexebb ízhatást, ízmélységet lehet elérni ezzel a technikával. Úgy gondoltuk, hogy ez a hely kicsi, de akkor legalább legyen nagyon jó. Lényegesen bonyolultabb és több munkát igényel, bigával megyünk, a mai gyakorlat szerint 100% bigával. Hát a kemence okozta a legnagyobb fejtörést. 3-4 hétig ültem a laptop előtt, kemencéket nézegetve, igen, árakat bekérve. Aha. Volt nyilván egy vonzódás ahhoz, hogy legyen egy autentikus, régi családi márka. Azt hiszem, hogy a Stefano Ferraránál ennél jobban más gyártó ezt nem reprezentálja. Ők hol székelnek egyébként? Nápolyi cég. Azt hiszem a 3 generáció óta gyártanak, a világ minden pontjára szállítanak kemencét. Ez egy mobil kemence, 3 pizzát tudunk benne sütni. Tudnánk többet is, de akkor kisebb pizzákat kellene árulnunk. A harmadik héten, amikor már nagyon sok levelet írtam, akkor a feleségem azt mondta, ha ezt akarod megvenni, vedd meg ezt. Így van. Ebből lett a Dávid feliratú kemence. Honnan a Dávid? A Dávid a fiunk, akinek a neve, volt egy kis félreértés, hogy kinek a neve, hogy olasz meló legyen, vagy Dávid. Én úgy értettem, hogy a fiunk neve legyen rajta. Aha. A feleségem már másképp emlékszik, ő azt mondja, hogy nem így volt. A lényeg az, hogy Dávid. Ez beégett a kemencébe. Ez beégett, igen, tehát ezt Nápolyba, ezt megkértük, ezt szépen kirakták a nevét. Nagyon jól néz ki egyébként. Megjött egy fehér kemence, egy csodás logóval, Stefano Ferrara aláírással,
és természetesen AVPN minősítéssel. Nagyon szép, gratulálok hozzá, igazi ékszer itt a... Azt gondolom, hogy ez az ipari dizájnban ez csodálatos, főleg akkor, amikor megérkezett és még a fugák is hófehérek voltak, akkor nem is volt kedvem begyújtani, megmondom őszintén, de nagyon szeretjük és nagyon szeretik a vendégeink is. Szuper. Szia Gergő! Szia! Szia Zsolti! Hát üdvözöllek itt a pizzériában titeket. Gergő itt a fő pizzajóló nagymester az Olasz Melónál. Az ő kezemunkája leginkább minden egyes pizza, ami ebből az intézményből kikerül, kivéve, hogyha Gábor éppen bevetés alatt van. Nincs is hitelesebb, mint hogyha veled átnézzük egy kicsit a tésztavezetés folyamatát. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy a kortás pizza hol tart most, hová fejlődött, mivé alakult, és hogy zajlik a mindennapokban. A tésztavezetésnek az alapjait, ahogy beszéltük, Mák Tomi fektette le. Mák Tomi nekem is jó barátom, illetve te dolgoztál is vele a pizzapályán, akcióban. Hogy néz ki most a tésztavezetés? Mi az, ami kortás pizzák alapját képezi jelenleg itt a folyamat szempontjából? 3 fajta lisztet használunk, ez nem is titok egyébként. Szaccarossót használunk, Che Caputót és Supernovolát. Nagyon szeretünk az érlelési idővel játszani. És az most mit jelent? Tehát, hogy mi az a tartomány, amiben játszatok? Hát azért szeretünk minimum 48 órás, de 72 órás tésztával is bezni. Nyilván néha ilyen 5-6 napba is belecsúszik, hogyha nem fogy a tésztánk. És jelenleg is 3 fajta tészta van a hűtőben. És ez azért van, mert folyamatosan kevergetjük a liszteket annak érdekében, hogy mindig beérjen a tésztánk, és mindig a legjobb minőséget adjuk ki. Van, amelyiknek az ízét szeretjük, van, amelyiknek a tartóságát, és van, amelyiknek a levegőségét. És nyilván igazából tényleg mindig az érési idő az, ami befolyásolja a liszteket, nem feltétlenül az, hogy most mennyire szeretnénk levegőset. Melyikből készül a biga? A bigát is keverjük. A bigát is keveritek? Igen, és van olyan, hogy például másnapra kell egy tészta, akkor nyilván olyan lisztet használok, hogy az másnapra jó legyen, és akkor azt lehet, hogy nem is éppen keverem, de általában a kéket és a pirosat szeretjük használni, és annak az érési idő. A kék, gondolom, az a frissítő liszt funkciót tölti be alapvetően. Igen. De azt is szoktam bigának használni egyébként. Komolyan? Na, hát azért az is átalakul és tesz hozzá, hogyha abban a formában nyilván igen. Van előtésztaként használva. Könnyebb, sokkal levegősebb, szeretjük az állagát. Na, nézzük meg akkor a bucikat. Ez igen. Szép kis fickósak. Hát igen, ez már egy régebbi tészta egyébként, ez volt fölül éppen. Nyilván most nem tudjuk azt mindig befolyásolni, hogy mennyire fogy a tésztánk, és hogy melyiket fogjuk elhasználni, hát nyilván most ez következik. És akkor itt hogy menedzselitek? Van egy hűtőszekrény, gondolom, az is része a folyamatnak. Igen, meg is mutatom neked. Ebben a hűtőben tároljuk a tésztát, most éppen látod is a felső bucit, mert levettem is. Jó is, így benéztünk, mert tennem kell rá egy tetőt. És akkor itt a hőmérséklettel mi a helyzet? Az általában 3 és 4 fok közé van állítva. 3 és 4 fok közé? Igen, hát most 2-t mutat, de igen, olyan 3 fok körül szoktuk hűteni a tésztát. Na, és akkor itt már is csíptem, hogy itt lenne a dagasztógép, igaz? Igen. Pizza Group. Nem is láttam még ilyen márkájú masinát. Erről mit lehet tudni? Hát ez mikor itt volt már, mikor én idejöttem dolgozni, ezt igazából... Akkor ez egy öröklött eszköz. Öröklött eszköz, de nagyon szeretem, már megszoktam a használatát. És akkor ez hány sebességes masina, és ebből milyen funkciókat használsz, amikor dagasztasz? Tekerőgomb segítségével lehet állítani a fokozatát. Az RPM értékét, Igen, de én leglassabb és a legnagyobb közt szoktam vele variálni. Tehát akkor mész teljes sebességen is? Szoktam a vége fele, igen. Amikor vége fele szoktam hozzáadagolni egyébként a sót, kevés vizet, és akkor ott még föltekerem egy picit. De egyébként szeretek lassan dagasztani, nekem ez egy ilyen jól bevált módszer. Egyébként nekem is az a tapasztalatom, hogy lassan
lassan indulsz, ameddig megteheted, hogy lassú vagy, addig lassú vagy, és akkor utána nem is feltétlen szükséges a legmagasabb sebességtartományba menni, de ez is mondjuk dagasztástechnika függő, hogy ki melyik iskolát tanulta, vagy melyikbe hisz. Igen, vagy milyen tésztát használ. Így van, tehát ez is. Mi esetünkben egyébként itt célszerű. Aha. És a bigát magát az géppel keveritek be, vagy pedig kézzel? No stress bigát használunk, és mindig kézzel. No stress biga. Igen, és mindig kézzel készítjük a bigákat. Na, tök jó. Akkor jó kis autentikus, old school módon. Igen. Ez a jól bevált. Próbálkoztunk géppel is, de nem volt olyan jó az eredmény, mint amit kézzel elértünk. Igen? Mi volt a különbség? Miben láttad a különbséget? Nem volt a szél annyira levegős, és az a tapasztalatom, hogy ezzel az élesztő mennyiséggel, amit mi használunk, a kézzel készült bigánál sokkal szebb eredményeket tudunk elérni. Nyilván géppel is meg tudnám csinálni, növelni az élesztő mennyiséget és a dolgokat, de most nekünk ez jól bevált, és nem szeretnénk ezzel variálni. És egyébként ma élesztőről van szó, akkor milyen élesztővel dolgozol? Sima, friss budafoki, vagy valamelyik olasz instant, vagy aktív? Csak a budafokit használom, az nekem jól bevált, és igazából stabilabb, mint a porélesztők. Otthon pizzáztam még mielőtt pizzajóló lettem, és az volt a tapasztalatom, hogy a száraz élesztők észrevehetetlenül tönkre mennek, és szerintem egy pizzériában ennek megvan a veszélye. Így van. Egyébként ugyanez a tapasztalatom, és ugyanilyen okból adódóan én teljesen elhagytam az összes ilyen mágikus élesztőt, úgyhogy csak friss élesztő, és ott is 99%-ban budafoki élesztő. Gyakorlatilag nemrég Matteo Cabassival tudtam egy kicsit együtt dolgozni, aki a Vigevano Malomnak a nagykövete, és ő is kiemelte ezt a dolgot, hogy a friss élesztővel, ha dolgozol, ott van optikai lehetőség arra, hogy látod, hogy barnult, nem barnult, illetve hogyha finoman szétporlat, széttörik a kezedbe, akkor jó, mert friss. Hogyha pedig gumis-szerűséget mutat, gumis-szerű állagot, akkor már vagy benne van a korban, vagy pedig valaki játszott a mélyhűtőzéssel, és akkor ezek azok tünetek. Tehát minden ilyen esetben, hogyha ezt észleli az ember, akkor azt nem ildomos használni, mert lehet, hogy működik, csak nem úgy fog működni, mint hogyha teljesen makulátlan állapotban lenne. De akkor te is ugyanezzel a logikával, meg hozzáállással vagy ezzel kapcsolatban. Igen. Még mindig a tésztavezetésről kérdeznélek, hogy akkor végül is itt 48 órás tésztavezetést céloztok. Jellemzően nyilván hozzá kell igazítani a fogyáshoz, meg a napi rutin alakulásához, vagy gyakorlat alakulásához. Igen, de a bigánk általában már 48 órás. Tehát maga a biga 48 óra? Hogyha minden rendben van, de minimum 24. Tehát a 24 és utána még a bucinak még 24, ezzel meg vagyunk a 48-al. És akkor mi a helyzet a hidratációkkal? Mert azért ez is egy sarkalatos pont. Igen, a 70 alattit azt nem nagyon preferálom, úgyhogy mindig megpróbáljuk 70 fölé. A maximum 78 volt, amit itt készítettem, de ez nem rendszeres. És hogyha olyan az idő, akkor a 75-össel megyünk, most például ezek 72-esek. Beszéltünk Gáborral a kemencéről egy kicsit, legalábbis a történetéről, viszont mi a te szakmai tapasztalatod ezzel a kemencével? Ugye számodra ez egy öröklött eszköz, de szerintem jól megbarátkoztatok egymással. Nem jól volt gondolom? Nehéz. Nem volt nehéz, igaz? Nem volt nehéz. Nagyon szeretem a fatüzeléses kemencéket. Ezzel tanultam meg dolgozni, és azóta mindig törekedtem arra, hogy olyan helyeken dolgozzak, ahol ez van. És mi a varázsa, vagy mi az, ami bevonzott a fatüzelésű kemencéknek a szeretetét nálad? Egyszerűen az, hogy a nyílt lágon teljesen más süt. Tehát nem az van, mint egy elektromos sütőbe, hogy beleteszem és megsül, hanem általában fel kell a pizzát tenni ugye a kupolához, más a lapátjáték, és nekem megvan a szépség egyszerűen, hogy nyílt lágon sütsz. Ezt így érezni kell. Egyébként ízben érzel különbséget, vagy neked mi a személyes véleményed vagy tapasztalat? Nekem inkább a sülési képben az, ami szerintem érvelő az, hogy most ez fatüzeléses volt, vagy egy elektromos kemence, szerintem ezekben szebbet lehet sütni. Mi a helyzet a fával? Mert szerintem azért most így józanul átgondolja az ember, azért nem mindegy, hogy milyen fával dolgozol, milyen állapotú az a fa, mi ezzel kapcsolatban a kialakult gyakorlat itt nálatok. Száraz fánkban szerencsére bükkfával dolgozunk, és nagyon jó helyről szerezzük a fát, ezért nincs vele egyáltalán gondom. Láttam már olyat, hogy vizes fával kellett dolgozni, és hát az kihívás. Meg volt annak is a varázsa, ilyen mondjuk így. Mik azok a pizzák,
a legnagyobb kedvencek, te hogy érzékeled, és mik azok a pizzák, amik a ti ikonikus, adott esetben egyedi pizzáitok, amit hívjunk signature pizzának. Nagyon büszkék vagyunk arra, hogy San Marzano paradicsom szószt használunk, amit szerintem annak ellenére, hogy az étlapon feltüntetnek, kevesen tudják ezt elmondani. Aha. És hát a legnépszerűbb pizzánk az nyilván a sonkás. Sonkás, igaz? Én egyébként ezt hallom mindenhol. Máshol is. Magyar nemzet, az sonkávő nemzet. Igen. Mi a pizzajóló kedvenc pizzája? Mindegyiktől ezt fogod hallani, de a margarita. Margarita? Igen. És mi az oka? A paradicsom szósz és a sajt harmóniája. Ezt nem tudom szebben fogalmazni. Tényleg nagyon egyszerű, és amilyen egyszerű, annyira nagyszerű. Szerintem a Preyer Gyuri is föltette nekem ezt a kérdést, amikor podcastot forgattuk vele. Belőlem így zsigerből az jött, hogy marinara. És ugye erre az a mondás, hogy ez a legőszintébb pizza. Úgyhogy a margarita az hasonló ehhez, de ott már ugye egy harmóniát is keres az ember, pont úgy, ahogy mondtad. Úgyhogy... Igen, Gyuriéknál nincs is sajt egyébként. Így van. Úgyhogy tökéletes válasz. Köszönöm. Van-e olyan híres, neves pizzajóló vagy régió Olaszországon belül, ami nagyon inspirál téged, benneteket, és nagy ráhatással van itt az alkotó munkára, ami zajlik itt a pizza műhelyben? Mivel mi nápolyi pizzát készítünk, így természetesen ez a térség az Nápoly. Aha. Még sajnos nem jutottam el Nápolyba, de viszont... Akkor már ketten vagyunk. Viszont menjünk el akkor. Jó, akár az is lehet. És a Zabaténak tetszik egyébként a munkássága. Igen, sajnálom is, hogy nem voltam ott legutóbb, amikor itt járt Budapesten. Ja. Szerencsére én most már kétszer találkoztam vele, úgyhogy kvázi barátság kialakult. Igen, őt is szívesen megismerném. Nagy koponya, és bent van a minden mozdulatában a hatalmas tudás. Azt tetszik nekem is egyébként, ahogy kezeli a tésztát, és szerintem annak megvan a bűvészete, vagy hogy mondjam. Igen. Nyilván tudod, hogy van egy YouTube csatornám, illetve van egy Pizza Canotto and You és te Facebook csoport, ami hozzám kötődik, és egy egész jó kis közösség alakult ki. Pizzás, hobbipizzások, érdeklődők, tanulni vágyók. Mi az, amit te üzensz innen az olasz melóból ennek a közösségnek? Hogy én is ott kezdtem, hogy otthoni pizzás voltam, aha, és amikor rájöttem, hogy ez mennyire nehéz folyamat, akkor úgy döntöttem, hogy ezt a szakmámá teszem. Aha. Nem mondom mindenkinek, hogy legyen pizzajóló, de rengeteg gyakorlás kell ahhoz, hogy az ember tudja azt, hogy mit csinál, és megvan ennek a szépsége, és én azt javaslom mindenkinek, hogy próbálkozzanak, és váltogassanak lisztet, gyakoroljanak, próbáljanak a hidratációval játszani, az élesztő mennyiségekkel, és ne féljenek, mert mindig az embernek a határait kell feszegetni ahhoz, hogy fejlődjön. Ez így van, és ezt nagyon jól megtanultuk Márk Tomitól is. Igen. Így van. Jó, hát köszönjük szépen, megfogadjuk a tanácsod. Szerintem én is ebben a klubban vagyok, aki ebből az irányból jön, állandó kísérletezés zajlik nálam is, illetve az a legjobb ebben az egészben, hogy igazából ennek sosincs vége. Igen. Ha az ember szereti, amit csinál, akkor ezt élete végéig tudja, igen. Így van. Jön az első és a legnehezebb művelet. Pizza bucik kivarázsolása. Az igen. Levegő az megvan benne. Hát kérem szépen, ez egy szögletes lufi. Úgyhogy ettől szép az élet, hogy ebből valamit összehozni. Akkor ez így nem rontok el semmit, hogyha gömbölyítek rajta, igaz? Nem, sőt. Oké. Másoktól is láttam, hogy csinálják. Ezzel a liszttel lehet dolgozni? Igen. Szólják ki magadnak nyugodtan. Belőle én így szoktam rányomni a tetejére. Dobok neked fát mindenféleképpen még tízre. Kicsit. Hát akkor próba cseresznye. Te egyébként a tapicskolós technikával nyújtod, vagy hogy szoktad? Mennyire
vigyázol a kornicsónéra? Én az a típus vagyok, aki inkább a pofozós technikát szokta meg és szerette meg, ezért ezen nem szoktam változtatni. Aha. Eddig mit mondasz? Hogy sikerült szerinted? Ne fogjuk tudni sütni mindenféleképpen. Aha. Nyújtsak még rajt, vagy pedig körülbelül ekkorára szoktad te a is? lapáton majd kinyújtjuk. Lapáton, aha. Ebből egy ilyen másfél-két Aha. van Akkor ez most a szezonális pizza, ugye? Igen. Akkor itt a baby étel, ugye? Igen, ez bolti, Aha. de egy nagyon-nagyon finom. Illata nagyon jó. Itt is Meg is érzem. kóstolhatod majd. Aha. Te is szoktál egy kicsit felkenni a szélére? Vagy direkt nem? Vagy... Igazából mikor, hogy sikerül, de úgy általában azért nem szoktam kikenni a szélét. Aha. Akkor én most itt beinnovatívkodok ide, jó? Egy kicsit. Nyugodtan. Rendben. Tehát akkor Sarkot találom. sütőtökös alap. Fiordi látta, igaz? Fiordi lettem. Tetsz rá egy kis gránapadámot. Zsánál. Igen, ez ad neki egy jó kis tónust. Igen. És akkor mehet is a kemencébe. Aha. Lapát. Ó. Na ez az a nyílhossz, amihez én nem vagyok hozzászokva. De hát ettől még hadd menjen. Oké, és akkor hova szoktad a Leghátra. leghátra jobb oldalt? Leghátra, legbelülre. Uh-huh. Középtájra. Így? Körülbelül úgy tök igen. Szép. Hát, szerintem nem lett tojás. Ez már a gyakorlat. Látszik, hogy nem az első pizza tényleg. Aha. És ilyenkor érzésre megy, vagy valami stoppert nyomogatsz, mind a hobbi pizzások? Azt szoktam figyelni, hogy itt ezt az oldalát, hogyha elkezdi sütni, akkor azt az oldalát így a lapáttal meg szoktam magban nézni, hogy áll. Igazából takarni így nem szoktam. Nem szoktad? Sőt, a lapátot sem nagyon tartom a kemencében. Uh-huh. Aha. Hát igen, ezért ez már egy elég nagy kemence, úgyhogy lehet fókuszálni, hogy mit mutat a pizza. Szépen növekszik, az látható. Kicsit olaszos, szögletesedett vonalvezetés, de szerintem ez rendben lesz. Ilyenkor már szoktad forgatni? Nézzük meg az alját. És szerintem most igen lehet egy keveset fordítani rajta. Basszus, ezen a kövön siklik a lapát is, meg a pizza is, nagyon jó. Igen, ráadásul ezt a lapátot is szeretem. Szerintem Aha. ne takard, mert felesleges, szépen Ja. fog sülni benne. Aha. A nagy buborékkal azzal nem tudunk mit csinálni, ez Ez most már ilyen lesz. már ilyen lesz. És akkor forgatás. Mindig nézem az alját, és hogyha az alja jó, akkor lapátra veszem. Még sülhet Aha. egy kicsit az alja, és akkor azt a részét sűrűd, ami még ugye nincs megsütve. Ilyenkor, amikor átteszed egy másik pontra, akkor nagyon hamar elkezd egyébként égni az alja. Aha. Most már érdemes lapátra venni a pizzát, és akkor fönt sütni közel a kupolához. Nyugodtan itt kiveheted, ilyenkor itt is forgathatod, nem muszáj ott bent, és akkor látod, hogy melyik az az oldal, Aha. ami nincs megsütve. És hogyha úgy érzed, hogy készen van, akkor ide helyezd át. Oké. Nem rossz. Ezt kell mondani. Van itt egy ollónk. Aha. És akkor fölvágom. Így van, ahányba szeretnéd. Ezekkel egyébként mit szoktatok csinálni az ilyen
bubikka. Van akkor, hogyha ilyen nagyon vészes, akkor azt nyilván letörjük. Aha. De hogyha ilyen kisebbek, akkor azokat rajta hagyjuk. Oké. Egy kis esztetikai javítás. Csak nyugodtan. De hogyha nem akarod előtte felvágni, hanem földíszíteni, akkor mehet rá a pancsetta, ezt így rá szoktuk tördelni, egy kb. 4-5 szeletet. Aha. Vágjuk fel. Egyébként nekem van ahhoz egy különös tehetségem, hogy ha stresszbe vagyok és zajlik, pörög a kamera, megy a videó, akkor így rutinból, ösztönből 7, azaz 7-es darab tűpontos egyenes szeletekre vágom fel a pizzát ebben a stressz helyzetben, és azt mindig utólag veszem észre. Úgyhogy most nem így történik egyébként, de... Egyébként 4-be szoktátok vágni, vagy... 4-be. Igen, mi mindig 4-be vágjuk. Aha. Na, hogyha akkor máshogy most... kérik, akkor természetesen ezt most én bekavartam, de akkor most már végigcsinálom. Nem vagy, úgyis többen vagyunk most itt. Ja, az igaz. Jó, és akkor egy kicsit széthúzod, ugye? Vagy nem feltétlenül? Nem szoktuk széthúzni. Aha. És akkor ebből egy 4-5 szeletet így nyugodtan tördelj rá. Aha. Utána itt lesz a nyitott tökman. Ezt letakarítom közben. És akkor ezt a bufalát kellene rátépkedni. Pancetta. Ez pancetta chips, úgy hívjátok? Igen. Ez tegnap óta van ez a pizzánk, és még egyébként nem adtam ki belőle egyet sem. Aha. Akkor ez a tiszteletünkre félig most meddig. Igen. Nagyon jó. Oké, na azért csinosodik, nem? Jól néz ki. Bandi? Ezt tépkedni még rá, kérlek. Ó, ez csak így? Na, ahogy esik. Ahogy esik. Utána bazsalikom levelet. Aha. A tökmagolajból tegyél rá, légy szíves. Egyszer érjünk rajta körbe, és akkor még egyet. Oda. Oké. És akkor olaj. Tökmag. Tökmag. És serpenyőben van pirítva. Aha. Jó kis krokante érzem Igen. rajta. Oké, szuper. Még egy kis chipset törhetsz a tetejére, hogy jól nézzen ki. Aha, Most így nem látszik, hogy alul van. értem. De egyébként ezt én rontottam el, hogy nem a buffalát adtam először. Nem baj, És így legalább dupla adag lesz rajta. így van. Oké. Basalikom, mehet Aha. rá díszítésnek, és akkor tökmagolaj. Oké, egyet erre arra. És akkor olaj. Ez tök magolaj, értem. Igen, Ó, de jó. minden tökmag. Oké. Na nézzétek. Voilà. Kóstoljunk, jó étvágyat. Jó étvágyat. Kinézetre nem rossz. Nekem jön minden. Nem baj. Na. Na, finom. Az jó. Na milyen? Finom? Akkor készüljön egy lazacos, ez ugyanaz az edény, vagy nem, ez egy másik edény. Igen, most elővettem egy másik tésztát. Miért? Ez egyébként ugyanaz a tészta, Igen. csak nem volt annyit szobahőn, Aha. és kicsit könnyebben kezelhető. Aha. Láttam, hogy az előbb nagyon buborékos volt már. Aha. Ez volt benne a kihívás. Igen. Ismét egyet jobbra, egyet balra, egyet pördít, kész.
Ez nekem nagyon tetszik. Hát ez a 10.-20. pizza után már így megy mindenkinek. Nyilván. És akkor pici só, pici bors benne van az Olaszországból érkező tejszínbe. Igen. És kapja a fiordi lattét, és ebből lesz az elősütés. És akkor lazac. És akkor lazac. Az elmaradhatatlan lazac. Akkor ebből ezt mind rá fogod tenni? Ezt Tehát ez, igen. az igen, ez egy jár adag. hozzá. Nagyon jó. Imádom a lazacot, úgyhogy ebből Igen, nincs egyébként- kisajnálva, sőt el se téped. Szeretjük úgy csinálni a pizzákat, mint hogyha saját magunknak készítenénk, azért nem szoktuk lespórolni róla az alapanyagokat. Nagyon jó. Írtózatosan jó illata van. És akkor egy széthúzás, 90 fokos fordulatokkal. Aha, hát igen. Ha az ember benne van ebben napi szinten, akkor már kialakulnak ezek a mozdulatok. Nem sokára te is így fogod. De nálam ez még messze van. Gondolod, jöhetsz ide gyakorolni Jó, akár. egy-két napra, és leválthatnám. Amikor a lapátot mindig ide teszem, kicsit melegítjük, az se jó, Aha. hogy túl hideg, az se, hogy túl forró. Még jön az utófeltételezés, de előtte 4 felé vágjuk, akkor most már megtanulván. Igen, szakszerűen felvágjuk a pizzát. Ez lazacikra. Lazac, ikra, aha. Tök jó. Ez jól is néz ki rajta. Bizony, nagyon dekoratív. Ez ízt Még is ad. ezzel még nem találkoztam, de nem is kerestem, most majd ránézek itt a beszerzési forrásokra. És citromos olajat, valamint egy kevés kaprat szoktunk rászolni. Aha, kapor és citromos olaj. Nagyon jó. És ez volt a citromos olaj. És jó étvágyat hozzá. Szuper. Na, akkor kóstolás operatőrbe látom a bandiba. Ez múltkor nekem nagyon bejött. Ez. Jó étvágyat, fiúk! Köszönjük szépen. Ez még mindig brutál jó. Lazacos pizzáért ide kell jönni, gyerekek. Na, mit mondasz? Nem vagy nagy halevő? Nem. A nem nagy halevő azt mondja, hogy nagyon finom. Egyébként tényleg nagyon finom. De hogy látom, Bandi küzd a sajttal rendesen. Ez is része a karakterisztikájának a pizzának.